Emlékszem, milyen büszkeséggel mondta az elmúlt évi díjkiosztón Páher Péter, a miskolci futam egyik rendezője, hogy több évre szóló szerződést kötöttek a Roll Trade Kft-vel, a holland Vredestein gumiköpenyek forgalmazójával. Vagyis már fél évvel a verseny előtt bejelenthették, minden rendben, köszönhetően annak, hogy a Vredestein felvállalta a névadó szponzor szerepét. A bajnokság 4. állomására nem csak hazai versenyzők érkeztek, hanem mintegy viszonzásul ide látogatott a szlovák mezőny is, hiszen pár héttel korábban a magyarok jártak Kassán. Még egy métert sem autóztak a párosok, a Coco Motorsport pilótája újabb, szerencsére elhanyagolható törésről számolhatott be. Történt ugyanis éjszaka, a szervizben valaki felnyitotta a Nissan motorház tetejét, ám elfelejtette visszazárni a biztonsági kallantyút. Mindez az utcán 120-as tempónál derült ki. Tamás, nektek érzéketek van ahhoz, hogy törjétek az autót? Hát sajnos érzékünk már az idén, ez már nagyon sok lesz, már a Ragályi kocsmába hallottuk vissza, hogy a túrék már többet törik az autót, mint a cigány, úgyhogy a cigány nagyon örül most, de hát sajnos erről nem tehetünk. A Kasséról arról azt hiszem, hogy én tehetek, de erről meg az Esztergomiról azt hiszem, hogy nem én. Gyorsak a pályák, és azért a Damoklesz kardja itt van fölöttünk, mert hol esik, hol süt, és a tréningek során nagyon sok sarat és murvát hordtak a pályákra, tehát ettől kezdve az aszfalt olyan, ami. Reálisan én azt hiszem, hogy ha a 6 közelébe kerülünk, vagy a 6. helyet elcsípjük, azért az már ezzel az autóval ebben a mezőnyben, azt hiszem, hogy ez egy elfogadható eredmény. Az az igazság, hogy minden pálya, meg minden verseny más. Lehet, hogy itt az első 10-ben nem fér be az ember, mert ez másfajta, az embernek, hát az egyéniség ez nem illik. Szóval az igazság, az első 3 gyors után mindenki tudja már, hogy körülbelül mi várható el, akkor talán tudok valamit mondani. Én úgy láttam, vagy úgy tapasztaltam, hogy amik ilyen igazán gyors pályák, ott általában nagyon jó időket megyünk, tehát ahol tudunk lendületből autózni. Azokon a helyeken, ahol nagyon sok kigyorsítás van, ott persze, meg szűk az út, ott hátrányban vagyunk, tehát remélem jó lesz. Mennyit tréningeztetek erre a versenyre? Hát pont annyit, amennyire szükségünk van. Sokat vagy keveset? Kifejezetten sokat. Mindig nagyon sokat tréningezünk. Nehéz volt időre megcsinálni a Subarut? Hát tulajdonképpen tegnap előtt este érkezett meg az alkatrész, tehát Gépát Péter éppen, hogy kész lett az autó. Akkor a tréning egy picit sérült? Hát tréningezni nem tréningeztünk, egyszer kipróbáltuk az autót a Bükszent Lászlói pályán, stabilizátorokat próbáltunk cserélni rajta, ennyi volt az egész próba. Az ellenfeleink elég komoly mércét állítanak, hát és mi ezt megpróbáljuk utolérni. Látszik, hogy versenyképesek vagyunk, hisz nagyon pici különbségek vannak, de hát ez egy rali, és ez egy nagyon hosszú verseny lesz ez a 2 nap most itt. Én úgy gondolom, hogy egy nagyon jó verseny lesz, és ez az első nap végén, ez biztos, hogy még nem lesz vége a versenynek, még az autót is jól kell beosztani. Jó lenne nyerni, ezért én úgy érzem, hogy mindent meg is tettünk. Hát nincs könnyű dolga annak, aki ebben a magyar mezőnyben nyerni akar, vagy nyerni tud. Nagyon szeretnénk ezzel együtt nyerni, de a dobogó bármelyik fokával én elégedett lennék. Én nem akarok nagyon taktikázni, én megpróbálok lazán, könnyedén autózni, és meglátjuk, mire elég. Nagyon-nagyon örülök ennek az autónak, kár, hogy nagyon sok mindent még ebből az autóból nem ismerek, de hát majd eljön. A pontokat számoljátok, vagy pedig azt, hogy rangáékkal a meccs hogy áll? 2-1-re ti vezettek, viszont a bajnokságban ők állnak elől. Nem, igazából azért nem nézem a mostani állást, mert szerintem ez nem sokat sejtett, ugyanis mi 2 futamon indultunk, ők 3 futamon, tehát nekünk eleve nem is lehet annyi pontunk, mint nekik. Azt kell nézni, hogy ez az 5 nagyon jó futam, amit évvégén majd értékelnek, ez nekünk legyen 5 nagyon jó helyezésünk, aztán majd meglátjuk. A rendezők jóvoltából Miskolcon ránk köszönt egy kis rally történelem, hiszen a gyorsaságikon olyan autót nyitották a sort, mint például a Renault Alpina, Lancia Beta vagy az MSU TTS. Ez volt tehát a tegnap, ez pedig a mai valóság, méghozzá ifjútót Gergely 2-s módra. A bajnokok kihagyták a legutóbbi futamot, így nem csoda, ha ismét a győzelemért járó 20 pontért szálltak harcba a Vredestein rallyn. A második gyorsaságin becsúsztak az árokba. Janika iróniájára jellemző, hogy megjegyezte, mintha kijárna neki a nagy T betű.
Aztán egy alkalommal a letiltott komputer miatt 2 kilométeren szinte csak gurultak, ám ezzel együtt is a nap végére 26 másodperces előny birtokában várhatták, a versenytávot tekintve hosszabb másnapot. Első, második, harmadik a dobogó valamennyi fogát kipróbálta az idén a Ranga Büki páros, és amikor a szlovákiai versenyen elváltunk a 6-szoros magyar bajnoktól, azzal zárta az interjút, hogy bizony legközelebb jó lenne az első helyen folytatni. Rangáik elszundikálták az első gyorsaságit, itt mindjárt 8 másodpercet kaptak ifjú Tótéktól, illetve hetet Erdélyektől. Aztán rátettek egy lapáttal, mivel csak apró műszaki hibák adottak a Subaruval, lengéscsillapító és eltört féktárcsa csere, az első napot a második helyen zárta a MOL csapat. Az érdi Varga 2-s a Janikáik által kitaposott utat választotta az árokban a Felsőnyáradi pályán, ám ezt a kalandot ők is megúszták évbőrrel. Nagyobb gondot jelentett az az elektromos hiba, amellyel szinte egész nap küzdött a Mazdás páros, hiszen, mint később kiderült, egy meghibásodott jeladó miatt nem úgy ugrott az autó, ahogy azt szerették volna. Érdiek harmadikként fordulhattak. A Bató-Kosztolányi duó 6-szor egymás után a 4. legjobb időt könyvelhette el, így nem csoda, hogy félidőben is az abszolút 4. helyen állították Park Fermébe a Subaru. Még reggel a pilóta nem repesett az örömtől, amikor megtudta, imittamott vizesek a pályák, mint mondta, másokkal ellentétben ő még nem mer slick gumikkal nekivágni a félig nedves aszfaltnak. Szeleckéjéknek a Felsőnyáradi 5 kilométeres sprinten elért abszolút harmadik időeredmény marad meg csupán jó emlékként. Egyéb iránt a harmadik gyorsasági után kiálltak, mivel nem látták értelmét kockáztatni az egyes fokozat nélküli váltóval. Tóth Giri száját csupán egyetlen egyszer hagyta el panasz ezen a napon, amikor talán 2 gyorsaságéval az első napi penzum befejezése előtt megjegyezte, hogy a váltó már megint szórakozik velük, bizony előfordult, hogy akárhogy kereste, alig találta meg a sebességi fokozatokat. A Tóth-Csökő páros az abszolút 5. helyet foglalta el. A Predeszteny Rally előtt 5 napos fejtágítást tartott a Renault Sport szakembere Ferjánc Attiláéknak, hiszen annyira új még a Megán, hogy még egy olyan rutinos öregrókának, mint Ferjáncnak sem szégyen az iskolapad. Az első gyorsan bemutatott pörgést leszámítva hiba nélkül az F2-es kategóriában a leggyorsabbnak bizonyulva teljesítették az első napot. 2 speciál szakasszal a vége előtt még a Túri Tóth 2-s vezetett a Formula 2000-ben, hogy mégsem tudták megtartani ezt a pozíciót, az a 4. gyorsaságin kapitulált kuplunggal és a ragályi pályán a nézőket elbűvölő forgással magyarázható. Túrék persze leginkább azért izgultak, hogy a nap végén lesz-e annyi idő, hogy a kuplungot kicseréljék, hiszen az első helyet csak akkor maradhatnak partiban. Egy totálkárral búcsúztatta péntek 13-át az 5. gyorsaságit követően az N-csoportot vezető hideg dobos páros. Közvetlenül a cél utáni kanyarban bokrosodott meg a Ford, aminek 4 bukfent és a kiszakadt futómű lett a vége. Bojcsik golyóék még a nézőcsalogató prológon passzírozták a palánkhoz a Fordot, de szerencséjükre másnap rajthoz tudtak állni. Mi több, ha csak nüansznyi különbséggel is, de a csoport első helyét megszerezve várták a folytatást. Szinte egész nap ment az adok-kapok az N-csoport élén, ahol a helyezésekbe természetszerűleg volt némi beleszólása a kis-kis kettősnek is. A 8. gyorsasági után mindössze egyetlen egy másodperc választotta el őket Wojcikéktól. A Bizony-Gönci páros emberére akadt Wojcikékban, hiszen egész nap egymással viaskodtak. A 6. és 7. gyorsaságit követően holtverseny alakult ki köztük, ám az utolsó gyorsaságén utolértek egy defektes autót, így maradt számukra a 3. hely. A havasi tábori páros az N-csoportban úgy szerezte meg a 4. helyet, hogy mindjárt az első gyorsaságin megforogtak, és főként a ragályi pályán sikerült lefaragni a hátrányból, ahol mindkétszer jót autóztak. Gerencsérék következtek a Fordos sorban 5-ként, akiknek, ha kiszemelték maguknak legalább a dobogó 3. fokát, bő fél percet kellett volna másnap ledolgozniuk. Nyitva vannak még a lottózók, péntek 13, de hozz be egy lottót így az első nap végén? Nem szabad ilyet csinálni. A holnapi nap sokkal nehezebb lesz, mint a mai. Épp kiszámoltuk, ma kb. 54-55 gyorsasági kilométert mentünk, ez nagyon kevés. Úgyhogy hát holnap az egy kőkemény nap lesz még, új gyorsaságikkal. Hát ez egy kicsit nagyobb feladat lesz, mint a mai. Nem vagy elégedett teljes egészében ezzel a nappal? Hát én soha nem vagyok elégedett, de ezzel a mai nappal meg pláne nem vagyok. Egyszer benn voltunk árokba, ez mondjuk előfordul, de tényleg nem találom ezzel a kocsival a ritmust, és tényleg nagyon rosszul érzem benne néha magam. De azt hiszem, erre majd csak az lesz a gyógyír, hogyha már sikerül ettől egy kicsivel jobb autót szereznünk. Hát majd azon meglátjuk, talán jobban fog sikerülni. Péntek 13-a. Hogyan ültél autóba? Nem vagy babonás? Ezt nem is tudtam, hogy a péntek 13-a van. Egyébként nem vagyok babonás, de amivel elkezdem a versenyt ruhával, pólóval, abba csinálom végig, hát ez nem hiszem, hogy babona. Hát micsoda? Megszokás, mert már legalább 10 éve így csinálom, de hát én azt hiszem, hogy mindenkinek van valami happy-je, és én úgy gondolom, hogy azok az emberek, akik autóversenyzők és autóversenyre adják a fejüket, azok biztosan nem normálisak egészen, de
Én gondolom, hogy egy ilyen kassai verseny után, mikor szakad az eső és mindenki nyakig sáros, akkor úgy gondolom, hogy talán a nézők sem teljesen azok. Hát ez egy ilyen külön világ, ez a szép benne. Bízom benne, hogy holnap azért ez még nagyon jó kis verseny lesz, hisz az ellenfeleink annyira nem léptek meg, hogy ne látnánk, és azért ez biztató. Mi lett volna akkor, hogyha teljes gázzal tudtok autózni? Szerintem a nézőknek még jobb látvány. Még nagyobb látvány, és persze még izgalmasabb verseny holnapra, de én úgy gondolom, hogy részünkről ez még a holnapi napra nincs lefutva. Nagyon nem hiányzott ez a két vizes pálya. Én azt hittem, hogy sokkal jobban fog feküdni nekünk. Elég veszélyesnek tartottam, hiszen nagyon-nagyon rossz időket jöttünk, itt nagyon sokat kaptunk. Szárazon tulajdonképpen nem volt olyan sok különbség, de azokat a felső pályákat is én hajnalban megnéztem, mindegyik vizes volt, és tulajdonképpen mindenki szliggumit rakott föl, ezért mi szliggumit tettünk fel, és az első kör elég gyenge volt. A tervezett helyezésnek megfelelően kértétek a rajtszámot? Én azt hiszem, hogy megelőztek bennünket, a helyezésnek megfelelően adtak rajtszámot. Az igazság, hogy ennél nagyobb számmal is kiegyeztem volna a verseny elején, de hát most nagyon örülök neki, mert tényleg nagyon jól mentünk. Én is úgy érzem, hogy az egész napi teljesítményünk az nagyon jó volt, az autó nagyon jól viselkedett, úgyhogy hát most elégedett vagyok. A nevedhez méltóan versenyeztél? Ma mentél, mint a golyó? Megpróbáltam. Biztos, hogy így van. Miért remek kezed, lábad? Nem remek, csak most olyan fel vagyok dobva egy kicsit. Jó volt most az utolsó szaladás, amit itt buszon keresztül. De senki nem hiszi el, egy szombati napot, meg egy vasárnapi napot tréningeztünk a Gyurival, utána elrepült Londonba, hazajött, utána gépátvételeztünk, és ennyi tréningeztünk a Gyurival együtt, ennyi. Annyi azon kívül, hogy itt tanultam 17 évvel ezelőtt Lászlónk vezetni a hóba, legelőször oda jártunk ki autózni, tehát ennyi. Úgy döntöttünk az Ernővel, hogy nem teljesen szükséges az első hely nekünk, ami idáig az első évben vagy az első két versenyen sikerült. Megelégednénk egy harmadik hellyel is. Az oroszlán Tibiék nem tudtak eljönni erre a versenyre valami probléma miatt, úgyhogy ha egy harmadik helyre be tudunk menni, vagy egy másodikra a kategóriába, akkor még maradunk a vezetőhelyen az N csoportban. Ez legalább olyan harc az idővel, mint bent a pályán? Hát ez még nagyobb. Az, amit tudunk tenni, itt viszont alig nagyon keveset tudunk segíteni. Nagyon sok múlik ott megint a szervizeseken, hogy tovább tudjunk menni. Hány perc van még hátra? Még 12. És hát lehet még késni, de hát az már nem jó. Tamás, megint nem jön össze. Ez óriási bosszúság lehet. Most nem te hibáztál, most az autó. Hát igen, sajnos vagy én hibázok, vagy az autó, hát mindig van problémánk, de hát bízom benne, hogy meg tudják oldani a szervizesek, úgyhogy talán holnap be tudjuk hozni. Hát attól függ, hogy ha itt későn nem érünk be időre, akkor elég sok hibapontot fogunk kapni, úgyhogy akkor még hátrébb csúszunk, de hát megpróbáljuk. A Fredesteny-Miskolc rallyn az történt, mint a bajnokság első és második futamán. Az ifjútót Gergely kettős jött, látott és győzött, méghozzá imponáló különbséggel. A futam másnapján 3 gyorsasági szakaszt kivéve mindegyiket megnyerték. Hogy aztán miért lazsálták el a már említett 3 pályát, ki tudja. Egy biztos, nem kellett fejjel a falnak rohanniuk azért, hogy az idén megszerezzék harmadik győzelmüket, ami egyben azt is jelenti, hogy a bajnoki összesítést tekintve visszavették az első helyet. Igaz, csupán 1 ponttal előzik meg rangáikat. Erdélyek ezen a napon 3 gyorsaságit nyertek, és 5 szakaszt a hátuk mögött tudva, azzal a jó eső érzéssel szállhattak autóba, hogy a Ranga Büki páros elé kerültek. Igen ám, de közbe jött egy bal hátsó féltengelytörés, így aztán úgy tűnt, hiába való volt, hogy igyekezett visszaestek ismét az abszolút harmadik helyre, de nem adták fel. Persze miért is tették volna, hisz a verseny a célban ér véget. Kezükre játszott az eső, és az utolsó gyorsaságén sikerült megelőzniük rangáikat, így megszerezték a második helyet. Hogy a Ranga Büki kettős nem tudta megtartani a már említett második helyet, az egyrészt magyarázható az időközben elerett esővel, másrészt pedig cseppet sem kedvezett a MOL csapat versenyző párosának, hogy a differenciálmű hibája miatt az egyik pályáról gyakorlatilag hátsó hajtás nélkül jöttek ki a Subaruval. Mindent egybevetve rangáik igen értékes bajnoki pontokat szereztek, és ez idáig valamennyi futamot befejezve az összesítésben jelenleg az abszolút második helyet foglalják el. A Bató-Kosztolányi duó szinte a fű alatt kúszott be a célba, ott is a 4. helyre. Amikor arról érdeklődtünk, hogy mi minden történt velük a második napra rendelt 12 gyorsasági alatt, csak annyit válaszoltak, kaland és műszaki gond nélkül sikerült teljesíteni a távot. Majd még megjegyezték, az első nap után látszott, fölösleges lenne Erdélyek után loholni. A Tóth Csökő páros szerezte meg a Fredesteny rallyn az abszolút 5. helyet.
Ismerve autójukat és tudva azt, hogy az Audinál lényegesen jobb és újabb technikákat vonultattak fel az ellenfelek, ez az eredmény reálisnak mondható. Ezen a napon egyszer a ragályi pályán írtották ki a bozótot, de az árokból szerencsés volt a visszatérés. És néhány szó a szlovákokról. Közülük a 35-ös rajtszámmal versenyző Drotár Bánocsi kettős végzett a legelőkelőbb poszton. Toyotájukkal az abszolút 6. helyet csípték el. Szalikájukat szintén a Grifone csapat készítette fel, és a hírek szerint, ha a kedvező benyomást keltenek a szponzorokra, megveszik számukra az autót. Szintén egy Toyotával, csak egy korábbi modellel, a gömbölyű változattal ért célba az abszolút 9. helyen a Falkó testvérpár. Az F2-es kategóriában nem lehetett biztosra menni, már ami a győzelmet illeti. Ferjáncék egészen a 17. gyorsaságig tartották az első helyet, ám ekkor Túriék átvették a vezetést. Csak hogy hátra volt még 3 szakasz, és ebből az utolsó előtti döntőfontosságú volt, ugyanis a Renault-val itt 10 másodpercet vertek Ferjáncék Túriékra, és ez az F2-es győzelmet is bebiztosította. Túriék szervize emberfeletti munkával kijavította a Nissan Kuplungját, ám kénytelenek voltak elkönyvelni 60 másodperc büntetést a késés miatt. Ezt kellett tehát ledolgozni a Coco Motorsport párosának, ami bár kemény feladat volt, de nem megoldhatatlan. A túrított páros a siker kapujában állt, amikor elerett az eső, és amíg riválisuk alig csúszós pályán, ők szakadó esőben teljesítették a pályát. A kategória 3. helyét a Fülöp-Iványi páros szerezte meg a Fredestein Rallyn. Minden oké, mondták a második nap után, vagyis a Skoda Felicia legalább annyira élvezte a versenyt, mint a pilóta és a navigátor. Az N csoportban is lélegzett visszafolytva figyelték a drukkerek, miként alakul az élen a sorrend. Mindjárt az első gyorsaságit követően a Volcsik Kovács 2-ös búcsút inthetett az első helynek, de nem örökre, mert a futam végén mégiscsak az övék lett a győzelem. Ez leginkább a kis-kis páros 2 defektjével magyarázható. Egy alkalommal menet közben durrant ki a kerék, másodjára viszont már a rajtnál leeresztett a gumi. A pécsi legények így az N csoport 3. helyén zárták a bajnokság 4. futamát. Volcsikék és Kisék közé beékelődve a 2. helyet szerezte meg a Vigin Dönci Ford Trio. Mint emlékeznek rá, már az első napon is versenyben voltak a dobogó legfelső fokáért. A végére némiképpen leszakadva, de elégedetten nyugtázták a 2. helyet. A Dr. Konta Mészáros 2-ös a messzes Rakaca pályán a vizen úgy csúszkált a slickkel, mint a korcsolyával a jégen. Gondjuk volt még a levegősödő fékkel, az eltört féknyereggel, viszont minden jó, ha a vége jó, és ez jelen esetben az N-es 4. hely. Csukovicsékat a szőlősardói pályán az egyik ugratónál a villanyoszlop tette vissza a pályára, maradandó sérülést okozva ezzel a Mitsubishi bal oldalán. Ők az N csoportban 5. lettek Miskolcon. Havasiék a nap első gyorsaságián kiütöttek egy villanypóznát, itt be is fejezték a versenyt. Míg Gerencsérék motorja mondott csütörtököt, így ők sem szereztek bajnoki pontokat a Fredestein Rallyn. 3-ból 3, folytatjátok azt a sorozatot, amelyet már megszoktunk tőletek az elmúlt 2 évben. Nézd, nagyon nehéz ezt évről évre megismételni, és én azt mondtam évelején, hogy nem is ezt a cél kell kitűznünk magunk elé, hogy mi most minden futamot megnyerjünk, vagy kopírozzuk le a 95 és a 96-os évet, ezt nem lehet, mindenki fejlődik, mindenki egyre jobban fog vezetni, mindig egyre jobb autókat állítanak csatasorba. Tehát én azt gondolom, hogy a realitás az, hogy 5 jó eredmény, ez nem azt jelenti, hogy mind az 5 győzelem. 1-2 második helynek szerintem bele kell férni ebben a mai mezőnyben, abban semmi szégyenkezni való nincs. De az évvégi cél az végül is a dobogó legfelső foka. Nagyon-nagyon nehéz verseny volt, tényleg az időjárás nem csak engem, hanem minden pilótát, talán még a nézőket is próbára tette. És én azt hiszem, hogy akik igazán kitartóak voltak most ezen a versenyen, és ezt végignézték, nagyon-nagyon komoly küzdelmet láthattak. És aztán mi is elértük a célunkat, hisz egy értékes 2. helyen mehetünk haza. Laci, ezért a 3. helyet ugyanúgy meg kellett szenvedni, meg kellett dolgozni, mint akár mondjuk az első vagy a 2. helyért? Igen, hát sokszor egy 2., 3., 4. hely az nagyobb munka és nagyobb erő, mint egy győzelem, mert hát amikor az ember nyer, akkor általában klappolnak a dolgok. Érezted úgy az autóban, hogy lehetne még gyorsítani, gyorsabban menni? Igen, sokszor éreztem, talán sokszor tudtunk is javítani, hát egy kicsikét befolyásolt az időjárás, meg pár műszaki probléma is az eredményeket, de hát igazából így szép, így izgalmas. Végül is hát ez az autó nem egészen alkalmas arra, hogy ez abszolút első helyeket lehessen nyerni vele, de azt hiszem, hogy ez az 5., 6. hely ebben a nagyon erős magyar mezőnyben nagyon jó pilótákkal, ezzel az autóval nem egy rossz eredmény, és ha ezt így tudjuk még az év végéig csinálni, akkor nem leszünk elégedve egymással, mármint a Megán meg én.
A gyorsaságikról kiérve, mi volt az első kérdésed? Mindig az idő érdekelt, hogy az Attilának tudtunk-e adni, vagy ő adott-e nekünk, de hát többnyire mi adtunk, úgyhogy azt a 64 másodpercet, amivel reggel kezdtünk, azt ledolgoztuk, már egába voltunk nullába, és az utolsó előtti gyorsaságén elrajtott az Attila, neki még teljesen száraz volt, vagy enyhén foltos, mondhatnám így. Az út nekünk meg annyira szakadt már az eső, hogy a 2-es fokozat nem bírta törölni az ablaktőlőn, és hát sajnos a végeredmény ez lett. Nagy harc volt. Hát a vízinnél a Kisferő olyan harcok voltak, hogy félelmetes. Ez adja meg a rally értelmét és a szépségét, a harc, a küzdelem? Hát maximálisan ez adja meg. Most per pillanat nagyon jó érzésben, tehát annyira jól érzünk magunkat, nagyon jól. Ők is tudják jól, hogy valahol összeszoktunk az autóval. A Gyuri már ezt lassan óta mondja, hogy tényleg még közelebb vagyunk, nem a palánkhoz, nem az autóhoz. Most én úgy érzem, nagyon jókat mentünk, félelmetes jókat mentünk. Mekkora erőfeszítés volt ez a 2 napos verseny, hosszú volt? Ez egy nagyon hosszú verseny volt, és nagyon nehéz volt amiatt, mert az időjárás rendkívül szélsőséges volt. Az esős pályáktól a napsütéses forró melegig minden előfordult. Mekkora értéke van ennek a mostani második helyezésnek, tudva azt, hogy rengetegen indultatok az N-csoportban? Hát egyrészt az, hogy sokan indultunk, másrészt azért tartom nagyon értékesnek, mert Miskolcon egy miskolci párostól kikapni, az úgy érzem nem szégyen, hiszen ők hazai pályán versenyeztek. Az első rakatai gyorsaságén megpróbáltunk sietni, sikerült is, de a következőkön jöttek a problémák, jöttek a defektek. Az első defektnél még úgy gondoltuk, hogy még megpróbáljuk visszahozni a hátrányunkat. Amikor jött a második, akkor lemondtuk róla teljesen, úgyhogy egy harmadik hely sikerült, de nagyon jó, örülünk neki, hiszen vezetjük az N-csoportoknak a kategóriát az éves összesítésben. Műsorunkat a Hexan Kft., a versenybenzinek készítője és forgalmazója támogatta. Frissességünket a Red Bull energiaitalnak köszönhetjük.